I'm a Barbie girl. Nem tudom a szöveget. Ez is cringe. Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Hogy van tovább? Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Nem tudom a tovább. Boci, boci tarka, se füle, se farka, oda megyünk baszni, ahol tejet kapni. Elégedett vagy? Szexi hangod van, Déci. Na, hogy van? Várj. Süss fel nap, fényes fasz, kertek alatt a ludak majd megfagyjanak.